Sziasztok! Most bemutatnám a pár filmet, ami nagy kedvenc, mind kiadásilag, mind tartalmilag. Első lenne a Ghost in the Shell anime. Ezt még annó megjelenéskor vettem meg, ez volt az első film, amit rendeltem. Az anime is nagy klasszikus, és ennek hatására, igaz már megszűnt sajnos, az Odeon kiadott egy gyönyörű digipakkot. Ebben benne van, 2 lemez van benne, és az a jó, hogy az első lemezen van a film, de rajta van mind a eredeti szinkron, ami az M1-en ment, MTV1-en, valamint egy új 5.1-es hang is dukál hozzá. Extrák is bőszen vannak a második lemezem. Így készült a film, digitális utómunkák, páncélrománc, cyberpunk krónikák, és még hasonló aranyosságok. És első lemezen van rajongói kommentár, bár igaz nem olyan nagy érdekfeszítésű kommentek vannak hozzá. Szerintem egy elég szép kiadás sikeredett hozzá magyar részről, mert így külföldön nem jelent meg. A következő a Matrix teljes gyűjtemény. Ez is ilyen különleges díjpakkokban jelent meg. Itt van az első rész hozzá. Szerintem a filmet senkinek se kell bemutatnom. És mindegyik részhez külön ilyen kinyithatós könyves tartó van. A harmadik rész forradalmak. Animatrix. Ez ugye csak egy lemezes volt. És egy 3 lemezes Matrix univerzum extrák, vagyis több órányi extra került ebbe a csomagba. Itt is föl vannak sorolva, hogy miket tartalmaz. Matrix extra lemez, Matrix újra töltve, annak az extra lemeze, Matrix forradalmak, extra lemeze, Animatrix, Matrix gyökerei, felépülő rendszer, Zioni archívum. És mellé volt egy ilyen kis füzetke is, amiben részletesen leírja a filmek chaptereit, valamint hogy milyen extrák találhatók a extra lemezen. Szerintem elég szép kiadás sikeredett ebből, és ezt még az annó megszűnt Forum Home Entertainment adta ki. Sajnálatos módon már nem beszerezhető. A következő film Apex. Nem tudom, hogy ki emlékszik erre a filmre. Ennek nagyon örültem, mikor megláttam az egyik benzinkúton. Igaz, no name kiadó, Premier Media, és csak magyar hang van rajta, kép 4.3-as, Nuku Extra. Szerintem annó 90-es évek elejé legjobb sci-fi film. Ha tudjátok, nézzétek meg, szerintem megéri. Következő ismét egy klasszikus, Gonosz Halott 2. Sikerült még egyből megjelenéskor megszereznem, Legendák Klubja sorozat, nem is tudom, hanyadik kiadása volt. Talán az 5., nem tudom. Ez is külső O-ringben van, vagy milyen franc? Nem O-ring. Hát a
filmet, aki nem látta, az nézze meg. A zombis horrorfilmek nagy alkotása, Sam Raimi rendezte, aki ismertebb a Pókember trilógia és a Pokolba taszítva. Ezzel futott be igazából Sam Raimi. A következő, ez is a jogra járt már sajnos. Ezt nem is tudtam megvenni azonnal. Külső segítséggel tudtam megszerezni. Ennek ilyen gyönyörű tokja van. Ez is digipak. Kör tátongott a Jurassic Park emblémájának. Ebbe benne van mind a 3 film. És pluszban még van hozzá egy extra lemez is. És egy füzetke. Ebbe pedig le van írva, hogy mire készüljön fel az ember. Határokon túl, Jurassic Park 3, mégis a történetek vannak leírva. És mellé egy ilyen szép, hosszú lista van a dinoszauruszokról. Meg még egy kisebb történet, meg Steven Spielberg saját elbeszélése a filmről, hogy még készítette, stb. A következő a Alien Quadrilogy. Ez is már jogra jár tudomásom szerint, de lehet, hogy még lehet kapni ebbe a kipszerelésbe. Gyönyörű fényes a borítója. Az eredeti első kiadásokon még ez is dombornyomatú volt, nekem már azt nem sikerült beszereznem, és sajnos emiatt a kis füzetke is már hiányzik a gyűjteményből. Itt van mind a 4 film, extra lemezek hozzá, és ehhez is van egy külön bónusz lemez, amelyeken különböző extrák találhatóak. Azonban ellentétben a Jurassic Parkra, amelyikhez az extrákhoz volt magyar felirat, ez sajnos nem kapott feliratokat. Utolsó, az viszont már egy Blu-ray, Silent Hill, Halott város. A film az nagy kedvencem, ugyanúgy, mint a játék. Szerintem a legjobb játékadaptációfilm. És szerencsére ezt a Beth Hollywood forgalmazta DVD-n, és a mit tudom én milyen kiadó adta ki Blu-ray-en, és az a legkitűnőbb benne, hogy olcsón 2000 forintért meg lehet venni, legalábbis én annyi vettem, van rajta egy extra HD felbontás, eredeti képaránnyal, 5.1-es magyar hang, megvan PCI 2.0-ás, angol DTS, HD hang, magyar felirat, és a képe az tesztlemeznek is lehetne nevezni, mert olyan gyönyörű és éles képe van, és a magyar HD is, vagy angol HD hang is olyan szuperül szól, hogy nincs rá szó. Na persze nem ennyi filmen van összvíz, ezek csak a kedvenceim, mert igazából már jó régóta gyűjtöm a filmeket, és hát közel 200 filmem van eredetiben. Szerintem mindenki, aki szereti a filmeket, és van rá keret, nyugodtan kezdje gyűjteni, mert hasonló gyönyörű kiadásokat tudnának beszerezni. Akár itthonról, akár külföldről. Köszönöm, hogy megnéztétek. Viszlát!